Köszöntöm a kedves vendégeket, akik megtisztelték a jelenlétükkel a baleseti szimulációt. A bejelentésből kiderült, hogy a kereszteződésben egy szabályosan közlekedő kerékpáros a díszélmeleti kereszteződésből kihajtó autó elgázolt. Majd a tovább haladva egy szabályosan közlekedő autónak ütközött, amiben 2 sérült van. Összesen tehát 4 sérült van, akiket el kell látnunk. Pár perccel a bejelentés után megérkezett a helyszínre a 3 mentőautó, illetve a műszaki mentőerők is jönnek velünk párhuzamosan. Egyszerre megérkezett 2 kiemelt mentőautó, 2 esetkocsi és egy kínkocsi. Egy esetkocsin egy időben egy mentőtiszt, egy mentőszakápoló és egy mentőgépkocsi teljesít szolgálatot, míg a kínkocsin egy tapasztalt szakápoló és egy tapasztalt gépkocsi vezető vonul. Az egyik mentőegység vezetője, aki általában a rangidős és a tapasztaltabb, jelenleg most a kárhelyi parancsnok, akit sárga pólóban lehet most látni. Ő elsőként körülnéz a kárhelyen, felméri a sérültek számát, állapotok súlyosságát, illetve a helyszín veszélyességét. A helyszín veszélyességéről a műszaki egység kárhelyi parancsnokával konzultál, és megkezdik a beszorult sérült majdani kimentését. A tűzoltók részéről 2 szerv, egy kecskendő és egy műszaki mentőszer vonult ki a helyszínre. A kárhely parancsnokát ezüstszínű, fényes sisakban láthatják, aki vezeti a többiek közreműködését. Az égő autóból éppen az akkumulátort vették ki, áramtalanítása megtörtént, illetve a másik autót is áramtalanítják. Szoros közreműködésben vagyunk a mentőkkel, hiszen a sérültekről ők tudják a legtöbbet. A kárhely parancsnok, miután a helyszínen szétnézett az első gyors tájékozódás után, utasította a másik kiemelt mentőegység vezetőjét a beszorult sérültnek az ellátásának megkezdésére, illetve a saját mentőegységének a szakápolóját, hogy a kirepült sérült mellett helyezkedjen el és ellenőrizze az életjelenségeit. A harmadik mentőegységünk a kerékpárral közlekedő sérültnél foglalkozik. Mind a kirepült sérültünk, mind pedig a beszorult sérültünk eszméletlen. Az eszméletlen sérült felszólításra nem reagál, illetve a tudástalanságának, illetve a reflexiájának köszönhetően a légutai ugye nem szabadok, és ezáltal meg is fulladhat. Ennek az átjárhatóvá tétele elsődleges mindenképpen az ellátásban. Ezáltal a szolgálatok megtisztításával megkezdjük a légút felszabadítást, ami már tulajdonképpen a nyak rögzítése mellett történik mind a 2 esetben. Hát az utatás be volt fogva. Amint látják, tűzoltó kollégáink azon igyekeznek, hogy a mentősök közelebb férkőzhessenek a sérültekhez, illetve az autóból ki tudjuk venni őket. A barna színű jármű ajtajának levétele van folyamatban, egy hidraulikus feszítővágó felszerelés segítségével. Tonnákat lehet megemelni ezzel a szerkezettel. A könnyű fémlemez, amiből az ajtó, illetve a csapjai vannak, könnyen lefeszíthető vele. Miután az ajtók lekerültek, a tető levágását láthatják majd. A beszorult sérült kimentéséhez csatlakoznék, miközben elkezdték a műszaki mentőerők a kiszabadítását tulajdonképpen. Ezzel párhuzamosan a kiemelt mentőegységnek 2 tagja is beült a beszorult sérült mellé, ugyanis már ilyenkor nem hagyjuk magára a sérülteket. Mindeközben a nyak rögzítése után a légutait szabaddá tették, vénát biztosítanak mind a 2 karjában, ezáltal kap fájdalomcsillapítót, illetve folyadékot a sérült. A kiszabadítás úgy fog megtörténni az autó levágása után, hogy egy úgynevezett ked mellényt mutatunk a sérült háta mögé,
ami tulajdonképpen arra szolgál, hogy a mozgatáskor legkevésbé mozgassuk meg a sérült gerincoszlopát, és ezzel a mellénnyel fogjuk kiemelni az autóból. A másik eszméletlen sérültünk ellátása is zajlik mindeközben, ugye aki kirepült az autóból, ugyancsak megkapta a nyakrögzítő gallériát, illetve maszkos ballonos lélegeztetés után intubálták, vagyis eszközösen lélegeztető légutat biztosítottunk, majd lélegeztetik a sérültet, és ellátják az egyéb sérüléseit. A rendőrség részéről elsődlegesen a helyszín felvétele történik, hagyjuk dolgozni a tárgyszerveket. Mindenképpen fontos dolog, hogy minden nyom, ami értékes a rendőrség számára, az azonnalosan rögzítésre kerüljön. Itt volt egy sofőr, aki vittasság merült föl, és randalírozott. Itt a kollégáim őt megbilincselték, ruházat átvizsgálás után előállították vér- és viszerek mintavételre, amely később majd bizonyítani fogja a balesetért való felelősségét. Lehet látni, hogy a tárgyszervek aktívan dolgoznak. Próbáljuk nyomokat úgy rögzíteni, ahogy eredeti állapotban voltak. Ez a nyomozati munkát a későbbiekben a bíróság előállítást, illetve a bírói szakban a felelősség elismerését fogja bizonyítani. Az ittas sérülthöz kapcsolódóan, ugye ő ült a vétett személyautóban. Az ittas sérültet a karhatalom megsékezte, segítségünkre lettek ezzel tulajdonképpen. A mentőegységvezető, aki most kárhelyparancsnok is, meg fogja vizsgálni, amint a súlyos sérültek ellátásától szabadul és oda fog érni, és a sérülésmentes lesz az illető, akkor a karhatalom mellett marad az ittas sérült. A biciklivel megsérült sérültünknek van egy nyílt alkartörése, ő eszméleténél van, légzése, keringése stabil, a nyílt alkartörése a legsúlyosabb sérülése tulajdonképpen. Ennek megfelelően egy végtag rögzítőt kap a karjára, viszont mivel balesetet szenvedett kerékpárral, ami tulajdonképpen egy végtelen baleseti mechanizmusnak számít, ezért a nyakrögzítő gallért ő is megkapja, illetve egy lapát kordágy segítségével helyezzük majd az előre odakészített vákuummatracba, és abban rögzítjük az egész testet. Tehát a végtag külön van rögzítve, és az egész test is külön rögzítve. A közlekedési baleset során érzékelhetik, hogy egy icipici kis káosz keletkezett a közlekedésben. Le kell zárni azokat a fontos útszakaszokat, amelyeket érinti a baleset, és alternatívát kell nyújtanunk a közlekedésnek a média, a rádió segítségével, hogyan kerülhetik el az adott helyszín, az adott útvonalat. Mindenkit ilyenkor türelemmel próbálja humánusan felfogni a dolgokat, egy kis türelemmel, ne zavarja a kollégákat, ne kérdezgessen, és főleg ne telefonáljon, miután már a helyszínt felvették a kollégák, hagyjanak bennünket dolgozni, az a legjobb, mert ilyenkor minden másodperc számít az emberi életnél. Amint látják, az autó teteje fel van nyitva. Ilyenkor kollégáink nagyon vigyáznak a sérült és a mentős kollégák további égségére, mivel a levágott fémrészek karcolhatnak, illetve a szilánkok, amik a üvegtöréskor keletkeztek, újabb sérüléseket okozhatnak a sérülteken. Amint látják, a tetőt a T-oszlop előtt vágták be két oldalt, és a tető ütésével a lemez hajlott annyit, hogy szépen hátra lehetett billenteni a tetőt. Kötélre rögzítették egy biztos ponthoz, ami éppen az autón most a vonóhorog, de egyébként az alváshoz, útonműhöz, egyéb biztos helyekre lehet rögzíteni. Azért fontos, hogy bármilyen eset történhet még, másik figyelmetlen autós érkezhet hátulról, aki nem látja az intézkedő kollégákat, belerohan a kocsiba. Nagyon fontos ez, hogy minden elem rögzítve legyen. Az autó kerekei alatt ékeket találunk a további elmozdulás végén. A beszélőt sérült ellátása abban a fázisban van, hogy a kedvelmény felhelyezése következik, éppen már teszik is fel a mellényt, ahogy látom. Ugye ez az a mellény, amely tulajdonképpen a leginkább enged mozgást a gerincoszlopnak, hogy ki tudjuk venni a sérültet a személyautóból. A mentőegységnek az egyik tagja odahozta már a hordágyon a vákuummatracot, ahová fog kerülni tulajdonképpen a
a beszorult sérültől. A személyautóból való kivétel után őt is eszközösen fogják lélegeztetni, mint a kirepült sérültünket is. Ugye most az átjárható légutat biztosították bent az autóban, amennyire a hely engedte, és miután a hordályra fektetjük, eszközös légútbiztosítás, kézi, majd gépi lélegeztetés fog következni. A kirepült sérült ellátásnál éppen az történt, hogy föltették a sérültet a földről a vákuummatracba. Elnézést, nem vákuummatracba került, hanem egy úgynevezett board gerinc-ágyra, ami tulajdonképpen ugyanazt a funkciót ellátja, mint a vákuummatrac. Nem látom, hogy mit csinálnak. Én sem, de már elviszik a oldalon a sort. Beteszik a mentőautóba. Láthatják a szoros együttműködést a mentők, a tűzoltók és a rendőrök között. Mivel a mentősök is, rendőrök is korlátozott számban érkeztek a helyszínre, az autó vágása, áramtalanítása, tűzoltása megtörtént, ezért tűzoltóink páran már felszabadultak, így igyekeznek segíteni mentős kollégákat. Tartják az infúziót, helyet csinálnak, ha esetleg rendőröknek van szüksége segítségre, helyszínbiztosításban, azzal foglalatoskodnak. Illetve látják, az egyik tűzoltó keze ott van a frissen vágott fémleves szélén, a védőkesztyűjével védi mentős kollégáink fejét, nehogy beverjék az éles lemezbe. Most érkeztek oda a kollégáim a lapáthordágyjal, ami tulajdonképpen ugyancsak arra szolgál, hogy a gerincet kíméletes módon tudjuk megemelni, majd a sérültet így a hordágyra fektetni. Ugye említettem, hogy a kerékpáros sérült mindenképpen a védtelen csoportba tartozik, ugyanis ők sem karosszéria, sem jelen esetben védőfelszerelés sem védte az ütközéstől, ezért érdemben addig potenciális gerincsérültnek kell tekintenünk, amíg ezt odabent a kórházban ki nem zárják diagnosztikával. Ezért megkapta a nyakrögzítőjét, a lapát hordágyra helyezik a műszaki mentőerők segítségével, most éppen 5 fő helyezi a kíméletes mozgatás miatt a lapáthordágyra, és majd így fogják felrakni a vákuummatracra, amiben tulajdonképpen rögzítjük az egész testet. Ezzel párhuzamosan lehet látni, hogy a kedmelények kiemelték a beszorult sérültet a mentőautóból. Itt nem is tudom megmondani, hogy hányan segítkeztek a kollégáimnak a kiemelésben. Természetesen így a legkönnyebb és a legegyszerűbb. Sajnos az élet nem adja meg ezt a lehetőséget mindig, hogy ilyen sokan tudunk ezzel foglalkozni egyszerre. De ezért jók ezek a mentéstechnikai eszközök, hogy azért biztosítják azt, amire a funkciók tulajdonképpen ki lesz találva. A rendőrség részéről nagyon fontos az, hogy a nyomokat, a helyszínt rendesen rögzítsék a kollégáink, felvegyék, pontosan rögzítsék azt, hogy kivezette az autót, kit hol találtak, esetlegesen szakmintát is vesznek majd az autóból. Ha kell, az autókat lefoglalják, műszaki szakértők bevonásával vizsgálják a baleset bekövetkezését, rekonstruálják a dolgokat helyszínrajzon, fényképen, hogy később a büntető eljárásban ezt megfelelőképpen lehessen tárgyalni és az elkövetőt felelősségre vonni. Ugye itt ittas volt az egyik sofőr feltehetően, ezért folyik még az előállítása, vér vizeletvételre, ezt követően, hogyha kell, akkor a kollégáink személyes szabadságában tovább korlátozzák. Erre is van lehetősége a rendőrségnek, ugyanis ittasság vagy drog gyanúja merült fel a vezetőnél. Nagyon fontos, hogy beszélgessünk, bár most jó idő van, a fékút, féktávolság fontosságáról. A vezetőnek mindenkor figyelmesen kell közlekednie mindenféle területen, és főleg azért, mert kerékpáros is van a történetben, aki egyébként szabályosan közlekedett, tehát mindenkinek úgy kell közlekedni, hogy előre lássa a dolgokat, és is sajnos egy nagyon súlyos baleset következett be. Ez rossz időben, rossz látási viszonyok mellett, esőben, ez a fékút, féktávolság